A hír igaz, tényleg 20 éves vagyok, és művészet menedzserként, Pajabea menedzsereként dolgozom most már másfél éve. És hát az, hogy én 20 éves vagyok, az folyamatosan másfél éve okoz mindenféle különleges és leginkább vicces helyzeteket. Pont múlt héten találkoztam egy nagyon kedves ismerősömmel, akivel hát most már több mint fél éve vagyunk munkaviszonyban. És találkoztunk, szóba jött a korom, és annyira nem akarta elhinni, hogy 5 perc után a személyimet is elkérte. És aztán ezáltal egy idő után csak elhitte. Beával már hosszú évek óta barátnők voltunk, amikor elkezdtünk együtt dolgozni. És én még nem voltam 19 éves, amikor első napokban dolgoztunk együtt. És az volt a nagyon tudathasadt állapot ebben, hogy én akkor érettségiztem. Tehát április közepén elkezdtünk együtt dolgozni, és én májusban beültem az iskolapadba, és írtam a magyar, meg a töri, meg a matek érettségimet. És ez az első 2 hónapban nagyon sok ilyen tudathasadt állapotot okozott, hogy voltam a diáklány, aki érettségizik, és voltam a menedzser, aki dolgozik és megy a koncertekre. De igazából én már az érettségi előtt tudtam, hogy nem fogok tovább tanulni, és ezt azóta sem tettem. Nem jártam egyetemre, nem is járok, és a tervek szerint a következő időben még nem is fogok. És igazából ez a 2 ilyen párhuzamosan alakult. Tehát, hogy én eldöntöttem, hogy nem fogok tovább tanulni, végeztem így az érettségivel, és az, hogy Beával dolgoztunk, azt meg így hozta az élet, és aztán nem is hagyta abba. És most is dolgozunk, és mindig azt szoktam mondani, hogy rám talált a szakmám, és így megtaláltuk egymást. És én azt is gondolom, hogy pont emiatt nem akartam én egyetemre menni, hogy rájöjjek, hogy igazából mi az, amivel szeretnék foglalkozni. És hát nagyon hamar, még egy kicsit hamarabb is ki is alakítottam az élet maga, hogy is legyen ez. És maradva még egy kicsit annál, hogy 20 éves vagyok, ez nagyon sok különböző helyzetet okoz. Eleinte volt, hogy nem nagyon akartam róla beszélni. Azt gondoltam, hogy itt a nagy számomra szakmai tekintélyek előtt én nem akarok arról beszélni, hogy mennyi idős vagyok, mert nagyon féltem attól, hogy meg fognak ítélni, hogy azt fogják mondani, hogy mit akar az kis pisis itt jön és mondja magáét. És hát nagyon sokszor zajlódott le az a párbeszéd, hogy Réka, és te mivel foglalkoztál előtte? Hát tanultam. És mit csináltál? Hát mindenfélét tanultam. És ezt eljátszottam párszor. Aztán most már másfél év után nem csinálok belőle akkora titkot. Leginkább azt szeretem, amikor dolgoztunk már együtt, és utána derül ki, abból ilyen nagyon kellemes beszélgetések alakulnak, hogy ismerik már, hogy dolgozom, és utána, ha kiderül, akkor az leginkább egy kellemes csalódás az emberekben. De volt olyan is, hogy így direkt nem mondtam, és volt olyan is, hogy dolgoztam egy nagyon kedves kollégámmal, akinek a legfiatalabb lánya nálam 2 évvel idősebb. És akkor vele azért kicsit kialakult ilyen apa-lánya kapcsolat, tehát nem is kapcsolat, hanem ilyen, nyilván van ilyen lánya, apa-lánya dolog benne az ő lányai miatt is, akik szintén szakmabeliek, és szintén jóban vagyunk. És hát aztán ez alatt a másfél év alatt nagyon sok olyan helyzet volt, és nagyon sok olyan élmény ért engem, amikre nagyon büszke vagyok. Közvetlenül a legelején jött az ötlet és a beszélgetés Beával, hogy hát van a Kapolcsi Művészetek Hölgye Fesztivál, ahol felkérték őt, hogy csináljon egy pályaudvart, és legyen a Művészetek Hölgye. És én 2 hét után igazából nem nagyon ismerve még ezt a szakmát, nekiálltunk, és megcsináltunk egy pályaudvart, amire azóta is nagyon sok örömmel emlékszem vissza. És hát azóta ezt idén reprodukáltuk, de a legmaradandóbb élményem és emlékem ebből az, amikor egy második nap ott álltam az udvar közepén, nem sokkal múltam, 19 éves, és arra gondoltam, hogy csináltunk valamit, itt egy udvar, ami 10 napig fog működni, itt van egy 10 fős stáb, akit én irányítok, és működik, és az emberek szeretik, és jönnek,
és oda mennek Beához, és gratulálnak neki, gratulálnak nekem is, és ez ilyen óriási sikerélmény volt, ami azt hiszem, hogy jó időre előre meghatározta azt, hogy én hogy is vagyok ebben a szakmában. És hát ezeken a sikerélményeken kívül valójában minden egyes koncert egy kicsi sikerélmény magában, és vannak ilyen nagyobb kiemelt koncertek egy évben, amikre mi is kiemelten sok energiával készülünk. És például most vasárnap lesz egy ilyen koncert a Művészetek Palotájában, és azt gondoltam, hogy kicsit ennek mentén mesélek nektek arról, hogy mit is csinálok én, hogy is néz ki az, amivel én valójában foglalkozom. Ugye most vasárnap a Művészetek Palotája nagy termében Beának lesz egy koncertje, ez az alapállítás. De hát ennek rengeteg fázisa van. Én mindig azt szoktam mesélni, hogy az én szakmám az nagyon 3 idősávban mozog. Tehát nagyon sokat kell lenni a múltban, nagyon sok minden történik naponta, és nagyon sokszor kell arra gondolni, hogy mi fog történni a jövőben. És az, hogy ez a koncert létrejöjjön, annak az egyeztetése ilyen január-február magasságában kezdődtek, amikor is a műpával elkezdtünk arról levelezni, hogy ők szeretnék, hogyha Beának lenne idén egy nagy koncertje. És akkor én bementem a műpába tárgyalni, akkor már körvonalaiban nagyjából láttuk, hogy Beának a második fél évben valószínűleg meg fog jelenni az első könyve, és azt is gondoltuk, és valójában azt szerettük volna, hogyha ez a koncert a könyv köré, vagy a könyv kapcsán jön létre. És igazából ennek kapcsán mesélem nektek azt, hogy leginkább a munkamegosztás is úgy van közöttünk, hogy én mindig azt szoktam mondani, hogy minden művészi kérdésben beállja a végső döntés. De hogy az a művészi dolog az valójában meg tudjon valósulni, ahhoz jövünk mi, és jövök én, és ahhoz teszünk hozzá mi mindent, hogy az valójában úgy tudjon kinézni. És akkor elkezdődnek január-február magasságában az egyeztetések, megtaláljuk a pontos időpontot, a termet, a mi részünkről történik az, hogy Beával beszélgetünk arról, hogy kik legyenek a zenészek, miről is szóljon pontosan az a koncert. Mivel a műpa egy nagyon nagy intézmény, ezért általában egy jó 3-4 évvel hamarabb kell már küldeni nekik mindenféle anyagot arról, hogy mi mit fogunk ott csinálni. Ez így volt idén, és márciusban kellett már nekik mindenfélét küldeni. És aztán ugye jön a szerződéskötés fázisa, és megkapunk egy kapcsolattartót, aki a műpa részéről állandóan kapcsolatban van velünk a koncert kapcsán. És hát ezzel a lánnyal igazából azóta folyamatosan van egy e-mailezés, egy telefonkapcsolat. És akkor igazából ezzel úgy el is érkezünk ahhoz, ami most történik. Beáik vasárnap 6-an fognak a színpadra állni, ők próbálnak, ehhez én egyeztetek próbákat, azt, hogy a fiúk, a zenészek, azok mind pont ott legyenek, és pont úgy érjenek rá, ahogy az nekik jó, és hát azért ezzel is van bőven munka. Ma például ahhoz, hogy ez a koncert létrejöjjön, megírtam azt hiszem körülbelül 15 szerződést, és ami leginkább nekem ilyenkor egy koncert előtt a dolgom, az az, hogy azokkal az emberekkel, akik ott lesznek, azokkal tartsam a kapcsolatot, tudjanak arról, hogy mi mikor fog ott történni, és hogy ott is legyenek valójában. Ezt úgy képzeljétek el, hogy ez körülbelül 13-14 ember, akit ilyenkor mozgatunk. Ebben vannak technikusok, szállító, a zenészek, hangmérnök, fénytechnikus, a műpa részéről is igen sok ember. És hát ugye ilyenkor jönnek olyan kényes és amúgy nagyon vicces kérdések, hogy például milyen ruhában lesz be a színpadon, vagy hogy mi lesz a műsornak a pontos menetrendje, vagy mi fog történni pontosan a színpadon. És ugye mivel kicsit a könyv köré hoztuk mi létre ezt a koncertet, ezért lesznek a koncerten felolvasások is. De hát például számomra ez eddig egy ismeretlen terület volt, hogy is kell ennyire részletesen megszerkeszteni egy koncertet, amikor igenis ott ülünk stopperrel, és 5-ére olvassuk fel a 43. és a 44. oldalt, hogy az hány perc, de nem fér bele ennyi. Ugye van egy pontos műsoridőnk, amit nem nagyon léphetünk túl.
és arra is próbálunk figyelni ilyenkor, hogy megtartsuk a zenének és a szövegnek a kellemes, vagy ilyen befogadható arányát. És leginkább, amit én ilyen kiemelt koncertek előtti időszakban nehéznek élek meg, az az, hogy nem csak ez az egy dolog van. Tehát, hogy emellett lesznek még decemberben koncertek, van a könyv körül is nagyon sok tennivaló, lemeze is jelent meg Beának, és hogy ezek a szálak, ezek folyamatosan zajlanak, és hogy folyamatosan kézben kell tartani őket, annak ellenére is, hogy egy kiemelt koncert előtt abba kiemelten teszünk energiát. És aztán ugye ami a jövő, az például szűken nézve az a következő 5 nap, amiben lesz egy főpróbánk csütörtökön, ahol lepróbáljuk az egész műsort, és az is nagyon fontos, mert leginkább ott fog kiderülni, hogy mennyire, hogy működik-e valójában az, amit mi gondolatban előtte kitaláltunk. És hát lesz a vasárnapi nap, ami bár az emberek számára ugye egy 1,5-2 órás elfoglaltság este, ez nekünk egy egész napos munka. Mi ott leszünk már délben, addigra elvileg a színpad már be lesz rendezve, jönnek az emberek, lesz egy színpadi főpróba, és aztán ugye jön a sminkes, jön a fodrász, jön a stylist, és aztán ugye este koncert 7:30-kor. És amit én ilyenkor ilyen nagy koncerteknél, és amúgy minden koncertnél kimondottan a feladatomnak érzek, az az, hogy biztosítsam azt, hogy Beának azzal kelljen foglalkoznia, ami neki valóban a feladata, vagy amit ő valójában szeret csinálni. És hogy ehhez én azt biztosítsam neki, hogy minden gördülékenyen történjen a háttérben, és neki azokkal ne is kelljen törődnie, vagy akár mondjuk észre se vegye. És hát ugye a műpa után sem áll meg az élet, mert utána is decemberben még lesz másik 5 koncertünk, és hát már most bőszen tervezzük a 2012-es évet, és nagyjából körvonalakban látjuk is, hogy mi fog történni, vagy hogy pontosabban mi mit szeretnénk, hogy történjen. És ezt minden héten szoktunk mi kreatív meetingelni, amikor ezekről beszélgetünk, hogy mit is szeretnénk, hogy történjen, hogy mi a mi vágyunk, és így mibe a vágya, amit ő szeretne a jövőben, akár a szakmai, akár a magánéletében megvalósítani. És én úgy szeretném befejezni, hogy mindig azt szoktam mondani erre, amit én csinálok, hogy valójában ez egy háttéremberi munka. Ezt ti, meg a hallgatóság nem feltétlenül látja mindig, hogy én mit csinálok. És én ezt nagyon szeretem, és én nagyon szeretek a háttérben lenni, és mindig is háttérembernek szoktam magamat tartani, meg mondani. És kicsit azért is volt jó nekem ide most jönni, és itt beszélni nektek, mert arra jöttem rá, hogy én tényleg inkább a háttérben szeretek lenni, és az tényleg be a helye, amit itt a színpadon kell csinálni. Úgyhogy köszönöm szépen a meghívást, és köszönöm, hogy figyeltetek.